Sziasztok! Az elmúlt évek alatt rengeteg kékronegér fordult meg nálam, és szinte mindegyikre igaz volt, hogy egy nagyon jó árértékarányt biztosítottak, és közben stabilan hozták a tisztes középmezőny szintjét. A cég viszont elérkezettnek látta az idejét, hogy úgymond szintet lépjenek, és kiadták a G3 Carbont. Így a videó elején annyit elmondhatok, hogy alaposan megleptek, sőt igazából kilóra megvásároltak, de ne rohanjunk ennyire előre, nézzük a részleteket. A fekete csomagolás elején a G3 fotója, az ultralight felirat és a Keychron logója látható. A külső borítást eltávolítva egy teljesen fekete masszív kartondoboz fogadott. A tartozékok elrendezése viszont elsőre meglepett. Legfelül a póttalpakat találtam, amelyek szinte kiestek a dobozból, mintha csak utólag tették volna be őket. Ezután következtek a szokásos dokumentumok, majd egy a doboz teljes méretét kitöltő szivacsréteg, amely az alatta található kiegészítőket takarta. Ez alatt kapott helyet az USB kábel, a vezeték nélküli vevőegység, az USB adapter, valamint természetesen maga az egér. Egyetlen dolgot hiányoltam, ez pedig a grip tape volt. Ha már láttátok a Skyrox V8-ról készült videómat, akkor a G3 valószínűleg ismerősnek fog tűnni, a két egér formája szinte teljesen megegyezik. Ez egy közepes méretű, szimmetrikus forma lesz, amelynek a hátsó pupja valamivel hátrébb helyezkedik el. Emiatt elsősorban karmos fogással lesz jó használni, de a Relaxed Claw fogás is nagyon jól működött. A hátsó rész kellemesen megtámasztja a tenyeret, miközben az egér eleje nem érződik túl magasnak, ezért gyors célzásnál és finom mikromozdulatoknál sem akadályozza majd a kéz mozgását. Az oldalfalak enyhén íveltek, így az egér stabilan megfogható, anélkül, hogy rákényszeríteni a kezedet egyetlen fogási stílusra. A G3 karakterét egyértelműen a hátrébb elhelyezett, teltebb púp határozza meg, ami kellő stabilitást ad majd használat közben. Én személy szerint a már említett Skyrox V8 formáját nagyon szerettem, így egyáltalán nem bántam, hogy a Keychron is ehhez a vonalakhoz nyúlt. Szerintem ez az egyik legjobban sikerült szimmetrikus forma jelenleg a piacon. A G3 méretei 120x63x38 mm, ahol a 38 mm-es értéket a hátul elhelyezett púp adja. A tömeg nálam a gyári talpakkal együtt mérve mindössze 48 g volt, ami ebben a méret kategóriában egy oké értéknek számít. A G3 kétféle kivitelben érhető el, hozzám a drágább szénszálas házzal szerelt változat érkezett. Őszintén szólva ez a rész volt a kedvencem. A felület finom karbon mintát kapott, ami nem csak jól néz ki, hanem egyedi karaktert is ad az egérnek. Gyakorlatilag elég egy pillantásra, és biztosan nem fogod összekeverni egy másik modellel. Ami viszont igazán meglepett, az maga a bevonat. Enyhén száraz tapintású, mégis kivételesen jól tapad, anélkül, hogy rakacsos érzetet keltene. Egyszerűen végig azt éreztem használat közben, hogy az egér stabilan a kezemben marad, miközben a mozgása teljesen természetes maradt. Nem tudom másoknak mi lesz a véleménye, de nekem ez a felület nagyon betalált, és a grip tape egyáltalán nem hiányzott. Sőt, jelenleg azt mondanám, hogy eddig ez a legjobb egér bevonat, amivel idén találkoztam, erre őszintén nem számítottam a Keychrontól. Szenzortéren a Keychron nem bízta a véletlenre a dolgot, a G3-ban is a PixArt-Pro 3950 dolgozik, ami jelenleg az egyik felső kategóriás optikai szenzor ebbe a szegmensbe. A vezérlésére egy Realtek alapú MCU felel, ami a Trimode működés egyik kulcsa. Ennek köszönhető, hogy az egér nem csak vezetékesen és 2,4 GHz-en, hanem Bluetooth kapcsolaton keresztül is használható. Az egeret több különböző üvegpadon is teszteltem, és a szenzor működése minden esetben teljesen stabil volt. Tracking hiba vagy kihagyás egyszer sem jelentkezett. Az enyhén ívelt, mintázott főgombok alatt a 120 millió kattintásra hitelesített Huano White Dot mechanikus kapcsolók dolgoznak. Ez egy jól eltalált Huano implementáció, ami határozott, de nem túl kemény kattintást ad, játék közben pont jó balanszot hoz. Az oldalsó gombok egy meleg, enyhén barackos árnyalatot kaptak, ami meglepően jól működik a sötét grafitszürke ház mellett, és egy kis vizuális kontrasztot is ad az egérnek. A kattintási érzet rendben van, némi pretravel érezhető, de könnyedén működtethetők, anélkül, hogy túl lazák vagy zavarók lennének. A világos színű görgő gumiborítása megkapta az oldalsó gombok színvilágát, és egy határozott,
texturált mintázatot is kapott, ami jól segíti a biztos tapadást használat közben. A görgő alatt egy mechanikus encoder dolgozik, és bár a Keychron nem kommunikálta le a konkrét típust, de egy klasszikus, határozott léptetési megoldást kapunk itt, ami jól kontrollálható, játékhoz teljesen megfelelő. A görgőgömb kattintása átlagos hangerejű, nem zavaró, a lenyomásához pedig határozott erőre lesz szükség. A G3 karbon természetesen vezetékes módban is használható. A dobozban egy mindkét végén USB-C végződésű szögborítású kábelt kapunk, amelynek egyik vége enyhén megtört kialakítást kapott, így kényelmesebben illeszkedik az egérhez használat közben. A kábel minősége alapvetően rendben van, viszont enyhén merev lett itt is. A csomag része egy USB-A átalakító is, így klasszikus USB-A portokkal is gond nélkül használható lesz ez a kábel. A 2,4 GHz-es vezeték nélküli kapcsolat használatához egy kisméretű USB-A végződési dongle-t kapunk. Ennek előnye egyértelműen a kompakt méret, így könnyen hordozható, hátránya viszont, hogy semmilyen LED vagy vizuális visszajelzést nem kapunk az egér állapotáról közvetlenül a vevőegységen, így minden információt magán az egéren kell majd figyelni. Az egér nyitott alja egy kagylószerű mintázatot kapott, ami vizuálisan is egy egyedi karaktert ad a dizájnnak. A PTFE talpak jól csúsznak, hozzák a kategóriában elvárható, stabil és gyors siklást. A dobozban egy póttalpszettet, valamint további 8 darab dockétet is találunk. Itt alul kapott helyet a módváltó kapcsoló és egy állapotjelző LED is. Ez utóbbi meglepően erős fényű, annyira, hogy a görgő környékén is jól látható, amikor az egér töltődik, vagy éppen DPI-t váltunk. A Keychron G3 egy 500 mAh aksit kapott, a gyártó szerint 2,4 GHz-es módban nagyjából 70-80 órás üzemidőre számíthatunk, míg Bluetooth használatakor ez akár 100 óra fölé is mehet. A Keychron G3 egy igazán kellemes meglepetés volt számomra, hiszen az eddigi Keychron egerek a tisztes középmezőnyt hozták, viszont itt egyértelmű szintlépés történt. Nagyon tetszett, hogy az egér formája nagyon emlékeztetett a Skyrox V8-ra, amit én annól nagyon szerettem, szóval a forma bejött, de persze a legjobb az maga a felület, a coating volt. Nagyon jó volt a minta, a színösszállítás, de természetesen maga a tapintás érzet, amit ez az egér kínált, azt tetszett a legjobban. Szóval azt kell, hogy mondjam, hogy bejött a Keychron G3, és el kell, hogy gondolkozzak azon, hogy lehet, hogy a jövőben muszáj lesz egyet beszereznem. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett. Ha igen, akkor találkozunk legközelebb, ahol szintén egérteszt következik. Kellemes nyarat kívánok mindenkinek, sziasztok!